Nagyon megajándékozott helyzetben érzem magam, ez az igazság. Mert hogy amikor ide kerültem, akkor indult el ez a nagyszabású felújítás, templom körül, orgona körül, és mindig is igazából titkon arra vágytam, hogy egy olyan helyen tudjak szolgálni, ahol így több szegmense is a dolognak összeáll. És a zene az számomra nagyon fontos volt a liturgiában is, azon kívül is egyébként, de azt érzem, hogy ha tényleg valami olyasmit szeretnénk teremteni, egy olyan közeget az Isten tiszteleten, ami a lelket valóban képes felemelni a misztériumhoz, a titokhoz, abban elengedhetetlen a szép minőségi szakrális zene. Nem engedhetjük meg magunknak, hogy a legfontosabb helyzetben, a legszentebb körülmények között silány, vagy éppen modortalan, használhatatlan, vagy éppen a figyelmet megakasztó és nem segítő zene legyen. Több ilyen orgonafelújítás is végigkísérte így az életemet kiskoromtól. Abból a szempontból volt ez különleges, hogy így végigkísérni személyesen nem tudtam egyiket se. Ahogy itt láttuk, ahogy a mesteremberek szépen elkezdik először szétszedni, és aztán utána rá egy évre felépíteni ezt a hangszert, a házát, és talán a testvérek is, vagy a hívek, akik ide járnak, ők is talán elkezdték kapizsgálni, hogy az orgona nem csak abból áll, amit látunk a homlokzaton, hogy van ott néhány síp, hanem hogy akár egy-két barátomat meg föl is vittem megnézni ezt a szélládát, hogy honnan jön bele, hogy az egész koncepciót egy kicsit jobban lehessen látni. Azt hiszem, jól döntöttünk akkor, amikor úgy határoztunk, hogy megőrizzük a templom 110 éves hangszerének a mondjuk úgy lelkét, és azt próbáljuk a legmodernebb technikával így továbbfejleszteni, ami most már meg is valósult, és ugyanezt nem kell érteni az embereknek, nem kell látnia se, de az biztos, hogy az eredménye az benne van abban, ami történik vasárnapról vasárnapra. Egyrészt készült egy nagyon magas színvonalú hangszer, és kaptunk hozzá jó sofőröket is, ez a kettő összetartozik. Szerette a világot, hogy egyszülött fiát adta érte, hogy örökké éljen minden ő benne hívő. Próbáltuk keresni azt, hogy ezt a hangszert hogy tudjuk jól használni, mind lelkipásztori szempontokból, mondjuk a vasárnapi szentmiséken, hogyan tudunk egyfajta csúnya szóval profilt adni egy-egy istentiszteletnek, akár a délelőtti 10-es, inkább családos, vagy aztán a 11:30-as kifejezetten egy komoly zenei szentmisének, vagy az esti fél 6-os, ami most már így begyakorlódott tulajdonképpen évek óta Beller Barnabással, aki jár hozzánk orgonálni, és persze nyilván az orgonával együtt kaptunk ajándékba egy új orgonistát, aki úgymond így a fő orgonistája lett a templomnak, Kaposi Bruno személyében, és így tulajdonképpen az ő barátait szokta meghívni, ismerőseit kicsi kamarazenére, akár csak szólóénekeseket is néha-néha, és így úgy látom,
hogy a hangszer már tényleg ki van használva, az emberek örülnek neki, nagyon sok visszajelzést kaptunk, talán a legszebb az volt, amikor így a Bruno már egy jó ideje hívogatott művészbarátokat, és akkor a hívek közül többen is idejöttek, hogy jó lenne tudni, hogy mik hangzanak el a Szentmisén, hogy akkor esetleg otthon még vissza tudják keresni, vagy meg tudják hallgatni. Ez nyilván annak a jele, hogy ez úgymond segíti őket abban, hogy elmélyüljenek az imádságban, felemeli a lelket, és nyilván egyfajta esztétikai élményt is nyújt. Ezeket nem szabad eltakadni, hogy ez fontos a liturgiában is. És a másik nagy visszajelzés amellett, hogy mondjuk rákérdeznek az emberek, hogy mi hangzott el, azt mondjuk pontosan a vasárnap esti fél hatos szentmiséknél, az pedig a legjobb visszajelzés az arra, hogy az emberek egyszerűen zengik az énekeket, és betelik a templom az Isten dicséret hangjával. Azt hiszem, hogy ez is egy kimondatlan visszajelzés arra, hogy jó együtt lenni, jó együtt dicsérni az Istent, jó együtt énekelni. Másik kis próbálkozásunk, ahol szeretnénk így a szentet, a hangszernek kifejezetten a zenei kulturális részével összehozni, az pedig a csütörtök esti szentségimádás. Most már szintén Kaposi Brunóval készítjük elő, minden csütörtökön délután beszélünk arról, hogy mi mozog bennünk, mik azok a témák, amik bennünket személyesen foglalkoztatnak. Ehhez keresünk egy zenei anyagot, és utána ehhez keresünk néhány gondolatot, és azt hiszem így ketten együtt vezetjük ezt, ugyan én beszélek, ő játszik, de hogy bízunk benne, hogy azért mindkettőnket a Szentlélek vezet ebbe is, és úgy látjuk, hogy sokaknak a hét közepén, második felében egy beiktatott megnyugvási óra az, amikor eljönnek csütörtök este szentmisére, és utána itt maradnak még együtt csendben. Én is szoktam orgonálni, ugyan nem tudok, de azért lejárogatni leszoktam ide esténként, ha nem is minden este, de elég gyakran, és akkor itt kis halkan egyfajta imádsággá is tud ez lenni a nap végén. Úgyhogy így egy kicsi személyes kötődés is van a hangszerhez, de megmondom őszintén, hogy legmegajándékozottabbnak azért érzem magam, mert olyan biztos kezekbe is került ez a hangszer, akik úgy tudják vezetni a közös liturgiának a zenei részét, hogy teljesen kiegészítjük egymást, és így valóban a figyelem az egyetlen lényegesre tud irányulni.